Sziasztok! Szoktatok házilag hurkát készíteni? Ti milyen recept alapján csináljátok? Tavaly a kolbász készítésről tettem fel videót, most pedig az alföldi házi rizses hurka elkészítését mutatom be. A videót disznóvágáson készítettem, de bármikor otthon, a konyhában is elkészítheted a hentesnél vásárolt alapanyagokból. A hurkához valókat meg szoktuk abálni, azaz 100 foknál alacsonyabb hőmérsékleten lassú és hosszú ideig főzzük. Disznóvágáskor a hurka és a disznósajt hozzávalóit szokták abálni, és az abált szalonnát, melyről már készítettem videót. A hurkához a disznónak a következő részeit használjuk fel. Az egész fej belekerül a hurkába. A fejet félbe szoktuk vágni, és eltávolítjuk az állkapocs csontos részét és az orrcsontot. Mikor a fej megfőtt, akkor a bőrt, húst, zsírt le kell szedni a csontról, és a főtt alapanyagok kerülnek bele a hurkába, a fejcsontot kidobjuk. A disznó nyelve is belekerül, de csak akkor, ha nem készül disznósajt, mert ha csinálunk, akkor a nyelvet mi abba szoktuk beletenni. De ennek csak a hasznos részei kerülnek bele, a többit el kell távolítani, még nyersen főzés előtt. A nyelv alapvetően amúgy színhús, annak kell megmaradnia. Belekerül a tüdő, a szív, a vesék. A veséket abálás előtt lapjára fektetve ketté kell vágni, és el kell távolítani a belső hártyát, illetve az eres részeket, ami fehéres-sárgás színű. Ezt teljesen ki kell vágni, mert ennek vizeletszaga lehet. Tehát ügyeljünk arra, hogy mindezektől alaposan megtisztítsuk. Ugyanígy a tüdőből is kivághatjuk a felesleges részeket. Kevés húst is szoktunk az abálóba tenni. Disznóvágáskor a nyak-fej felőli részét szoktuk beletenni, ez körülbelül 1 kg hús. Az abálóban addig főzünk mindent, míg jó puhára meg nem főnek. Ez lehet akár 2-3 óra hossza is. Az abálás üstben történik, és mielőtt a húst feltennénk főni, meg szoktuk főzni a rist. Egy 200 kg disznóból készült hurkához körülbelül 3 kg rizs kell, melyet sós vízben főzünk meg. Körülbelül 100 g só kerül a vízbe, vagy 2 marék só. A megfőtt belsőségeket, bőrt, zsírt, húst összedaraboljuk, majd ledaráljuk. A ledarált hurka alapanyagához hozzáadjuk a rizst, és nagyon óvatosan keverjük, hogy ne törjön össze a rizs. Felénk pergetésnek nevezik azt, amikor szinte hajtogatva kevered össze. Só és bors is kerül bele. Ennek pontos arányát nem tudom megmondani, mert ezt felénk kóstolgatni szokták, de kicsivel több só és bors legyen benne, mint ahogyan jóízűen megennéd így összekeverve. A disznó nyelve is belekerül, de csak akkor, ha nem készül disznósajt, mert ha csinálunk, akkor a nyelvet mi abba szoktuk beletenni. Most itt nem kerül bele, nem csak azért, mert disznósajtba került volna, hanem azért, mert ahol készítettem a videót, ott az egyik rokon kiszedte a nyelvet az abálóból, mikor a házigazdák nem látták, és megette. Ugyanúgy, ahogy a hús egy részét is, ami a hurkába került volna, és a disznósajtba, így disznósajt nem készült, csak 2 nappal később, mikor lett a hentesnél nyelv vásárolva. A hurkát vékony bélbe töltjük. Van, aki szereti vastag bélbe, vagy fodros bélbe tölteni, nálunk csak apukám szerette abban. A megtöltött hurkát szépen karikára tekerjük, és következik az abálás. A víz ne forjon, hanem csak gyöngyözzön, és ebbe mátogatjuk bele a hurkát. Mi szűrőben szoktuk, és tényleg csak pár másodperc kell neki, így a bőr összeugrik, és hőkezelve is van. Így nem nyers, és jobb íze lesz sütéskor, mert eltűnik a nyers bél íz és szag. Illetve hőkezelés nélkül könnyebben megromlana. A hurkát ezt követően lehet sütni, vagy porciózva fagyasztani. Van, aki füstölni is szokta. A rokonaink szoktak májas és vöröshagymás, majorannás hurkát is készíteni. A receptet elkértem tőlük, és ha érdekel, akkor szívesen készítek róla videót, illetve hamarosan felkerül a disznósajt recept is. Köszönöm, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!